Nehézség mindig van. Főleg egy vendéglátásban, azért ez egy kihívásokkal teli. Volt egy ötletünk, és ezt majd mindenképp meg akartuk valósítani, hogy csinálunk itthon egy specialty kávézót, ezt főleg az ausztrál út inspirálta, tehát gyakorlatilag hazajöttünk, és 3 hónap múlva kinyitottuk a kávézót. Halvány lilagőzünk sem volt róla, hogy ez, hogy fog reagálni rá az ország, vagy a város. Határozott tervünk nem volt. Tehát ötleteink voltak, meg álmaink, és hát az álmaink között szerepelt, hogy esetleg több kávézónk is legyen. Hogy azzal, hogy kint éltem, teljesen más szemléletem lett, így a világra. Más igényeim is lettek, hogy így, hogy szeretnék élni, azt gondolom. Nem elítélve senkit, és tényleg nem, de azért tényleg egy kis faluban nőttem fel, és ott nem az volt a divat, vagy az elvárás, hogy 30-35 éves korukban szüljenek a nők. És anyaként neked mi a legfontosabb?